Sziasztok! Tudom, ti is mind az egészen ahányan nézitek ezt a műsort, elképzeltétek, hogy berontunk a korandóval a jégre. Mi is elképzeltük, de nem a miénk, sajnos. Bár a miénk lenne, mert nézzétek meg ezt a helyet. Itt körülbelül még úgy képzeljétek el, 20 évvel ezelőtt a kocsik driftelgettek a gáton. Sajnos vagy nem sajnos, ezt időközben letiltották. Na de térjünk át a lényegre. Ő itt a kedvenc SsangYongom, a korandó. Említettem már nektek a Torreses tesztbe is, a Tivolis tesztbe is, hogy ez szerintem az a SsangYong, bocsánat, már nem SsangYong, mert KGM, ő az, aki a Tivoli agilitását megörökölte, és a Torres kényelmét. A kettő közé van valahogy behangolva. Teljes mértékben azt érzed, hogy tökéletes a méret, jó az agilitás, és térjünk is ki egyből arra, amit a legtöbben a többi tesztben kommentáltatok, a fogyasztás. 1.5-ös, 163 lóerős, 4x4-es automata autó hány litret tegyen? Hibrid rendszer nélkül, sima benzin turbóval. Hány litret tegyen? 9-et fog enni, levegőben mindenhol. Tehát 9 liter ennek az átlag. Lehet menni jobban is, sportmódban felmegy 10 fölé lazán. Ez a legújabb C313-as kódnévvel ellátott facelift. Ebben már benne van az összes vezetéssegédlet, benne van minden egyes apróság, amit a SsangYong a kliensek visszajelzéséből és a garanciális javítások visszajelzéséből megtanult, mint például a tágulási tartály, ami az első generációnál nagyon sok esetben az autópályán elrobbant. Ezt több helyről is olvastam, még szervizesek is mondták, de ez már több éve nem áll fenn ez a hiba. Ahogy látjátok az oldalán is az árát, 21.500 eurótól indul most ez a KGM korandó, de házon belül még vannak kedvezmények, úgyhogy a lent megjelenített telefonszámokat hívhatjátok. Nagyon kíváncsiak vagytok az autóra, ezt többen jeleztétek kommentbe és élőbe is. Nincs olyan nap, hogy meg ne állítson valaki, hogy bele akar ülni, meg akarja nézni, mert már sokat gondolkozott rajta, nem tudja, mit csináljon. Itt az alkalom, megnézzük kívülről, megnézzük belülről, megnézzük vezetési élményre, de mielőtt kezdenénk, iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek. Már 15 000-en vagyunk, ha jó számolgatok, mire ez a videó kifut, már pont annyian leszünk, úgyhogy ha még nem iratkoztatok fel, akkor létszi, nyomjátok meg az értesítéseket, a kis csengőt, kezdjük is! A szemfülesek már észrevehették, hogy mozog picit a kamera, ez annak köszönhető, hogy új kollégámmal, André Csongival most videózunk először, ő van a kamerák mögött, úgyhogy köszöntsétek komment vagy bármilyen formába. Hál' Istennek ő is a kezdetektől fogva Speedzone rajongó, úgyhogy a kameraállásokat, minden tesztet látott, amit én, mondjuk így, ez így a legegyszerűbb. Az egész autó 900 km-ben van. Valami vadállat, amikor szedte le a szállítóautóról, itt elő szépen le volt fóliázva az egész felirat, fogta magát, egy mozdulattal letépte az autó elejéről a betűket,
ami meg volt fagyva -20 fokba, úgyhogy nem csodálom. És az nem elég, fogta magát a fóliát, összegyűrte és eldobta. Na, ezért nincs az autó órán betű, nehogy aztán valaki a kommentekbe kezdje, hogy a tiszta új autóról már lehúltak a betűk, nem húlnak le maguktól. Nézzétek meg nyugodtan az úton a SsangYongokat, egyről se hiányoznak a betűk. Erről hiányzik, mert az a vaddisznó letépte, de ez van, meg vannak rendelve az új betűk, mi azzal nem vártuk meg a tesztet csak ezért. Úgyhogy akartuk, hogy hozzuk nektek, kicsit elemezzük, anélkül vegyük úgy, hogy a többi autó nem létezik, jó? Mert most én is mondhatnám, hogy tiguános a lámpájas, mit tudom mi, ezt hagyjuk, szerintem egy szép lámpa. A szépség relatív mindenkinek, de szerintem ez egy nagyon szép lámpa, jó be van osztva, nagyon-nagyon jó néz ki a kanyarjelző is. A ködlámpáink 3-as osztásban vannak, ugyanazzal a fehér ledes fénnyel, mint itt lenn, gyönyörű a gép. Amit még az elejéről megemlítenék, hogy jó, hogy meghagyták ezt a régi logót, ezt nem cserélték ki mondjuk egy KGN feliratra, ez szerintem nagyon jó ötlet volt. Ugye most már a koreai állam áll az autó mögött, látszik is, hogy rendben van, nem bukdácsol sehol, nem lóg ki a lóláb, nehéz, súlyos, benne van az anyag. Na de menjünk tovább. Ez a kis vidám részlet, ezt mindenki megemlíti, én is, mert tényleg jó. Ezt is láttuk Tivolin ezen a helyen, Torresen pont ugyanitt. Motorháztetőnk ugyanúgy tagolva, mint az összes SUV-n. Innen jön az ív, kicsit még benyúlik, akár egy Sanderon, vagy bármit megemlíthetnék ide. Kiállnak szépen a kerékjárati ívek, és tényleg egy normális méret. Nem az van, hogy túl kicsi, túl nagy. Kompaktnak én éppen nem mondanám, azért szerintem annál egy picit nagyobb, de pont jó a méret. Az autó hosszúságát, szélességét, súlyát, hasmagasságot, mindent, ami ilyen apróság és számok, amiket nem voltam képes megtanulni, azokat most a következő pár másodpercben láthatjátok a videó megállításával, végig tudjátok nézni. Beszéljünk a motorról. Sokat nincs mit, mert igazából erre a motorrain részleteibe kitértem nektek a Tivoli tesztnél, amit ide kattintva a jobb felső sarokban meg tudtok nézni. Megbízható, egyre kisebb a kibocsátás, egyre finomítva van, és van hely az autóba. Ezt lehet szerelni, olajszűrő, minden olyan helyen van, hogy az ember egy mozdulattal belenyúl, intézi. Le van szépen védve itt középen a motorháztetőnk. Nem látszik az, hogy a fényező pisztoly ide már nem ért oda. Ott belül is szépen meg van csinálva, úgyhogy amondó vagyok, hogy ilyen motortérért sok konkurens autó, amelyik drágább, könyörögne, hogy ne egy 3 hengeres pötyögő legyen benne, hanem ez így, ahogy látjátok. Az árától eltekintve, egy több mint 4,5 méteres autóban mi a lenyűgöző? 1. Senki nem nézte ki belőlük, hogy megcsinálják, pedig ez már a 4. generáció, vagy facelift mondjuk így. 2. Szerintem sokkal szebb lett oldalról is, mint nagyon sok más autó. Tehát ez itt mondjuk azt, hogy németes, de itt ez nagyon sajátos, SsangYongos, Tivolinál is ugyanezt a kis ugró részt kapjuk meg. Nekem nagyon tetszik. Ez a Blackpack, ami most nálunk van, feketített tetővel, fekete műanyagokkal, fekete 19-es alufelnikkel, amit egészen 17-18-19-es méretekben megtaláltok. Nem tudom, kell-e ide ez a 19-es, lehet, hogy erre a környékre a 17-18 nekünk bőven elég lenne, de szép így, ahogy van. Ami fontos, az ajtók nagy szögben nyílnak, látszik is. Első ajtó, hátsó. És ha már itt tartunk a hátsó ajtónál, meg is kérem Csongit, jöjjön velem, mutassuk meg, hogy mekkora a beltér. Úgy néz ki, amikor beülsz saját magad mögé. És így hallatszik az ajtó. Hoppá, gyerekzár, megszívtam, jó? Lábam előtt van szinte egy arasznyi rész, műanyagos ülések, azért, hogyha rugdosni akarja bárki is, akkor tudja. Itt hátul is kemény műanyagunk van, itt alul zongor alakú tánzatunk, ami a kéznek jó, a szemnek nem annyira, de szerencsére árnyékba esik, úgyhogy nem zavaró. Vannak zsebeink, és az egész hátsó térnek a kényelmen, az ülésanyagokon és a helykínálaton kívül szerintem a legnagyobb előnye az itt lent van. Ez viszont egy 220-as inverterrel és gyerekzárral ellátott töltő. Nekem a hátsó rész a kedvencem, az eleje is nagyon tetszik. Miért? Ez itt középen, ahogy Bumslin kiáll, teljesen SsangYongos, Torresen is kiáll, Tivolin is kiáll. Az, hogy a lámpákat összeköti ez a csík,
feketével, nagyon szép. Krómba tényleg nem olyan jó, de feketével szép. Kis szárnyas sportosság jegyébe, ezt már megszokhattuk minden gyártótól. Sötétített hátsó ablakok, sötétített betűk ugye a Blackpackkal. Nyissuk fel a csomagtartót. Picit magasabbra nyílhatna, bár beférek alája, 1,80 magas vagyok, úgyhogy ahhoz képest nem kicsi. Itt nem volt kérve a motoros csomagtérajtó, csukászárás vagy nyitászárás, de lehet kérni hozzá extraként. 500 liter fölött vagyunk, be vagyunk pakolászva. És itt volt az a pillanat, ahol nem csak mi, hanem a rendszer is megfagyott egy az egybe. Fú, zaksik, meghaltak minden, nagyon brutál hideg volt a gátnál. Na de folytassuk innen, még egy pár pillanatot engedjünk meg ennek a külsőnek. Picit hadartam, mert tényleg nagyon fáztam, most már sokkal szebb idő van, és nincs olyan hideg, de hadd mondjam el, hogy nincs szükség ennek az autónak arra, hogy hasonlítgassuk. Nézzétek meg! Megérett az évek során arra, hogy ne kelljen semmilyen európai autóhoz hasonlítgassuk, hogy megvegyük. Tehát ez olyan szépen talál bele a forgalomba. Mondjatok rajta egy pontot, ami csúnya. Az oldalán szépen mennek az évek. Jól néznek ki a kerékjáratok, játszottak az aljával, játszottak a küszöbbel, játszottak a tetővel. Hadd köszönjem meg a Hino de Car Expertnek, hogy ideadták nekem ezt a Ssangyong Corando tesztre. Próbáljátok ki ti is mindenképpen. Mielőtt beleszöknénk a beltérbe, még egyszer az arcát nézzük meg. Azért van ott egy megjelenés. Ez a helykínálat, amit én szeretek. Pont jó, nem túl nagy, nyugodtan szétteheted a lábad, így is vezethetsz. És itt az elején már ki is térek a kormányra, ami nagyon érdekes, mert az alja meg van vastagítva. A közepe sportos, és a teteje vékony. Olyan, mintha ők egyszerre legalább 3 célközönségre akartak volna célozni, amikor a kormányt megtervezték. Nem egy egységes bumszli, nem a levágott aljú sportos, hanem ők úgy döntöttek, mindenből tesznek bele egy kicsit. Indítsam is el itt közben, attól függetlenül, hogy most már jobb az idő, azért még mindig érzik, hogy hideg van. Itt van a 3 fokozatú ülésfűtésem. Nagyon kellemes, csendes belteret kapunk, nem az a pötyögős dízel hang van ugye, hanem egy kiegyensúlyozott 4 hengeres benzinmotorunk van. 1.5-ös, 163 lóas, ahogy még említettem, 260 Nm-rel, mivel automata váltunk van. 280 lenne, hogyha manuális van, akkor egy kicsit jobban lehet tépetni, kínozni, de amondó vagyok, hogy én egy ilyen autót, ha nem használnám túl sokat terepen, nem húznék vele, akkor csak automatába, mert 4x4-be is tökéletesen viselkedik. Ahogy látjátok, minden terepen megállja a helyét. Egyszerűen nincs akadály előtte. Na de menjünk csak szépen végig a beltéren, mielőtt a vezetésre kitérnénk. Induljunk onnan, hogy a kormány már megemlítettem, amellett kormányfűtés van benne, szépen bőrözött. A gombok teljesen érthetőek, logikusak. Kattogtatósok, igaz, nem az az új stílusú gomb, hogy zongoralak, kalap, esetleg érintő, stb., hanem tényleg old school. Semmi nagy dolog. Középen megkaptuk a sárkányt ugyanúgy, ez már ugye KGM, a Ssangyong szó mindenhonnan el van tűnve. Vannak kis kormányfüleink alumíniumból, nagyon-nagyon jó érzés őket megfogni. Belül az ajtóanyagunknak a teteje koppanós. Itt van egy szép betétünk, nekem nagyon tetszik, egy ilyen üvegfelülethez hasonló. Itt már lent zongoralakot kapunk a gombok körül, amire nem jó ránézni, újra elmondom, viszont jó érinteni. És olyan helyen van árnyékban, ahol nem veszed észre. Maga a könyöklünk az puha, bőrözött,
Ez a könyöklőn középen puha bőrözött, lehet állítani előre-hátra. Oda jutottunk, hogy egy koreai autóban jobb ergonómia van, mint nagyon-nagyon sok európai autóban. Üljetek bele, próbáljátok ki. Térjünk is át az ülésre. Olyan oldaltartása van, hogy bármennyivel beveheted a kanyart. Amennyit mersz. Komolyan. Futómű megbírja, 4x4-es rendszer kisegít, és ez az üléstartás egyszerűen elfelejtheti veled, hogy te mennyivel mész. Az ülőlap hossza megfelelő, nagyon jól tömített. Itt is két oldalt nagyon kemény. Kíváncsi lennék pár év után mennyit tart, de érzésre jobban meg van tömve, mint nagyon sok német autó. Az anyagválasztás számomra egy nagyon kedvező dolog. Ilyen volt egy, nem mondom, hogy pont ilyen, de ehhez hasonló volt egy Hyundai i30 tesztben, ahol elmondtam, hogy érdekes módon ez nem is meleg ez az anyag, télen nem is hideg, tehát jobb, hogy nem bőr, az ülésfűtés nagyon gyorsan tud aktiválódni rajta keresztül, tehát tényleg pillanatok alatt érzed, hogy meleg van, és figyeljétek meg, mennyire kiegyensúlyozott, szigetelt a beltér, nem hallunk semmit kívülről, a motor éppen csak, hogy hallatszik, most kezd bemelegedni. Magunk előtt látunk egy teljesen digitális, teljesen konfigurálható kijelzőt. Itt a kormányon van egy kis gombocskán, pont úgy, mint az Audikon, igaz, ott 2017-ben volt, most 2025-öt írunk, de nem olyan áron adják, mint annak idején az Audi, amikor ezt kidobta, maradjunk annyiba. Tehát ez az autó, már láttátok az oldalán is, 21.500 €, és most még kedvezmény is van rá, úgyhogy érdemes benézni, kipróbálni. Amikor az Audiba megjelent, akkor már arra vágytam, hogyha egyszer lesz egy ilyen autó, mindig így fogom használni. Head-up display nem kell, mert itt van minden. Középen ugyanúgy kapunk egy nagy kijelzőt, oldalt vannak csoportosított érintőgombjaink, de ezen felül maga a kijelző is teljesen érintős. Sok helyen elmondták, hogy lassú az előtti generációban, én szerintem ezen változtattak, mert most azonnal működik. Tehát ahogy nyúlok oda, egyből vált, nem kell várjak semmire, navit is egyből betölti, kinagyíts a teljes képernyőre, tehát egyáltalán semmi olyan dolog nincs, ami szerintem ezt a navigációt, vagy ezt a média központi szórakoztató egységet, ahogy igazából nevezik, azt kellene mondjuk, hogy elrontották. A szellőzők megint érdekesek, rajtuk van rendesen a jelzés, hogy van elzárva, hogy van kinyitva, nem mintha ezeket nem tudnánk, és 1000 éve nem ugyanúgy használnánk őket, de mégis figyelnek arra, hogy jönnek új felhasználók, akik mondjuk ezt az autót próbálják elsőnek, ne legyen bennük kérdés. Tehát nekem ez tetszik, hogy mindenkire igyekeznek figyelni, ezt a szorgalmat, ezt én nagyon-nagyon szeretem. Tehát ezt emberbe, állatba, autógyártóba, mindenkibe azt a szorgalmat, amikor látom, hogy igyekszik mindent megtenni, ami tőle kitelik, ez nagyon tetszik. Ennél becsülendőbb dolgot nem tudok mondani senkiben, mint az, hogy igyekszik. Nem mondom azt, hogy jó, hogyha a tudatlanság a szorgalommal párosul, mert van ilyen eset is, de itt nem erről van szó. Haladjunk tovább vissza a műszerfalra. Teljesen habosított. Egyáltalán nem érzed azt, hogy ez koppanni, zörögni fog, recsegni, ropogni. Akárhogy mozgatok akármit, nem recseg, nem ropog, nem zörög. Imádom, hogy a klíma itt van külön, tekerőgombokkal, nyomógombokkal, rendesen, ahogy illik, külön kétzónás, tudom állítani a saját részemet, itt felül meg is jelenik ilyen animáció formájában, hogy néz ki, külön lássam a fokokat, de azon kívül magán a gombon is mutatja, és minden egyes külön opciójára van külön gombuk, ablak melegítésre, hátsó ablakra, mindenre. Lejtmenetvezérlésünk van, ki tudjuk kapcsolni a kipörgésgátlót, a start-stop kikapcsoló gombja is ide van megadva egyetlen pöttyintésre, ez is egy nagyon dicséretes dolog. Elektromos kézifék, az autóholdunk az ugye az működik, és itt van egy üzemmód választunk, hogy most mi éppen winterbe akarunk menni, sportba vagy normálba. Ha benyomom a közepét, akkor zárja össze a kerekeket, természetesen ez is egy elektromos kuplungos megoldás, akárcsak a hasonló modellekbe. Itt, amit kifelejtettem, az egy indukciós telefontöltő, ami egy nagyon-nagyon hasznos cucc. Én mindig használom, imádom. Akinek iPhone-ja van, tudja, hogy a töltőt vihetnéd magaddal egész nap, de ez segít abban, hogy ne kelljen hurcolni magaddal a kábelt. Egy nagyon tágas, nagyon jó kilátású, nagyon pici holtér van itt a tükörnél is. Óriási tükrök, ez a Torres esetében is megvolt, hogy nagyok a tükrök. Én már akkor elmondtam, hogy ez az az autó, amit nekem talált ki a KGM. Tehát konkrétan azt érzed, hogy bármire tudod használni, bármikor, elég tágas, minden, meleg, puha. Egyetlen egy dolgon javítanék ebbe az autóba, egy picit kisebbre húznám a kormányt, mert maga az autónak a tulajdonsága, dinamikája, futóműve
gázreakciója, minden megengedő, hogy egy picivel sportosabb legyen. Viszont a nagy kormány miatt ebből elvesz, ebből az érzésből. Mivel nagyobbat kell tekerni, nagyobbat kell húzzá, más az áttét, így egy nagyobb autónak érzed. Nem is az, hogy nagyobbnak, hanem, hogy mondjam te, lomhábbnak érzed amiatt, hogy egy picit nagy a kormány, mert te nem tudsz olyan hirtelen reagálni mindenre. Viszont ez az autó, ez nagyon tudja. Ha megszokod, nekem körülbelül 5-6 nap kellett, amíg megszoktam, hogy egy picit, hogy kell jobban, gyorsabban húzni rá, mert mivel nagyobb a kormány, nagyon-nagyon ki lehet ismerni, és nagyon-nagyon ki lehet jósolni, hogy mit akar. Tehát ez eszméletlen. Induljunk is. És ahogy mondtam, a kormány tekerés egy picit sok, de amúgy érzed, hogy egy jó test. Tehát nem az van, mint a... Tényleg a Touareg ebből a szempontból meg kell említsem, egy nagyon-nagyon jó autó, viszont az már egy nagy darab. Tehát egy Kodiaq méret, úgyhogy ez az a gép, ami úgy valahogy szerintem a korosztályunkat is úgy érinti, ez a 25 felett, de még 40 alatt. Most nehogy valaki sértésnek vegye, vagy ilyesmi. Egyáltalán ne, csak úgy valahogy egy ilyen kompromisszum, a kényelem és a gyorsaság oltárán, hogy valahol úgy érzitek, na. Nem kínlódik úgy az elején, mivel nem olyan nagy a test. És a fékhatás is teljesen más, sokkal kiszámíthatóbb, erősebb. Sima normálban vezetve. Igen, a tábla felismerőnk az non-stop figyelmeztet minket. Én őszintén úgy, ahogy szoktam, nem kapcsolom ki. Bimbambóljon, szóljon, mert hanem az ember annyiszor futna radarba, nem győzné pénzén. Ez az igazság. Így pedig itt van a segítség, itt a rendszer. Többször is kipróbáltam azt, hogy automatikusan befékez, ha túl közel mész valakihez. Kiszámolja, egyszer a hátát fékezi, a hátsó kerekeket, utána az elejét, hogy ne jegy meg annyira. De nagyon-nagyon szépen működik a rendszer. És nézzétek meg, milyen szépen direkten reagál, tehát azonnal. És semmit nem hallasz a kinti zajból, nagyon-nagyon le van szigetelve. Tényleg a szélzaj is elhanyagolható, szó szerint. Nagyon kulturált. A futóművét azt gondolkoztam, hogy mire hasonlítsam nektek, de ha választanom kéne, akkor valahova a Q5-ös Audi alá tenném be egy picit. Nem annyira feszes, mint az, viszont kényelmességre én azt mondom, hogy ugyanazt adja. Ugyanazt. Hogy ne csak pozitívumokat mondjak. Picit negatív számomra az, hogy a város között akármennyire vigyázol, azért fogyaszt. Ez a bimbambolás, hogy mindig ki kell állítani a menübe, ez is hervasztó, de ezen felül nincs, amit mondjál. Tehát jöhetnénk régebb ilyenekkel, hogy fúristen, ránézzel, egyből tudod, hogy ez egy koreai autó, vagy kínai, vagy japán. Most erre ránézel, és nem érzed idegennek egyáltalán. Valahogy ráéreztek teljesen erre az európai vonalra, ahol nem érzed idegennek ezeket a dolgokat. Azt mondanám, hogy ők is európaiasodtak, de a mi szemünk is szépen lassan átállt. A kanális tetőkön olyan lazán mész keresztül, hallod inkább az egészet, nem érzékeled. A puha ülés, pont úgy, mint a Hyundaiok esetében, teljesen megvédi az egész gerincoszlopodat, mindenedet, hátadat, derekadat attól, hogy te érezzed azt, hogy tulajdonképpen milyen felületeken jársz. Konkrétan úgy van, mint a régi 4-es Golfokban. Ha valakinek volt, az tudja, vagy van, hogy annál puhább ülést ugyanilyen stílusú anyagból volt, és úgy volt kitalálva, sőt, ott még plüssösebb volt. Olyan szépen volt puhítva, hogy a futómű nem kellett annyira jó legyen, egyszerűen az ülés több mint felét megoldotta annak az egész érzésnek, mint amikor az úthibákon mész keresztül.
És megfigyelitek, nagyon nyugisan megyek vele. Egyszerűen nem jön, hogy nyomjad a szemét, nem azért, mert nem megy. Odalépsz, egyből 70-80-ba vagy város között, tehát éppen csak, hogy odaléptem. Figyeltétek, végig nyugisan jöttem, nagyon. Egy abszolút használható, mind a hétköznapokban, mind a hétvégékre. Több ismerősünk is van, aki ilyet vásárolt, Hargitára jár vele sízni. Tehát ez egy tényleg több felhasználású autó, kis családnak, nagy családnak. Kegyetlen. És táblafelismerés, bimbambolás ide vagy oda. Nézzétek meg, ez a híd hogy kéri, hogy megküld neki. Feladja úgyis. Édes Istenem, milyen szépen suhan. És imádom a klasszikus 4 hengeres motorhangot. Nem tudom ti, hogy vagytok vele, de abban a világban, ahol a 3 hengeresek pöfögnek körülötted, és az elektromos autók zünnyögnek, egy jóképű klasszikus benzinmotorhang azért mindent megér. És tudok hasonlulni én is a hibridhez is. Per pillanat cégautómnak egy MG3-as van, full hibrid, 1.5-ös, ugyanezzel a motorral, csak szívó változatban. És nem akarom ugyanazt szajkózni, mint a legtöbb tesztemben, amit mostanában készítek, mert mind olyan autókat kapok. Kína, Dél-Korea, Japán, amikkel eddig úgy neccesen voltam, de eszméletlen nagyot fejlődtek, és nem hogy fejlődtek, én nem mondom azt, hogy lekerülték azt a kényelmet, azt a prémium érzést, amit mondjuk a németek vagy a franciák tudnak. De hogy technikailag, árban, árérték arányban, garanciában, minden másba lekerülték, ami létezik. Az a helyzet, hogy egy idő után a szemfényvesztés az embernek nem elég. Nem elég a külsőség. Ugyanez van fiatal korában, elég egy szép nő, ahogy beérik az esze rájön, hogy az nem elég. Itt a Suzuki szalon is, Hargita utca 120, térjetek be, itt találtok korandókat is, Peugeot-kat is. Úgyhogy próbáljátok ki mindenképpen. Aki ilyen 23-4 ezer euróba gondolkozik 4x4-es autóba, ha ezt kihagyja a tesztek során, a vétel előtt meg fogja bánni. Főleg, ha egy ismerőse odaadja, hogy próbálja ki. Hát, nem tudsz csalódni. 10 év garancia. 10 vagy 150 000 kilométer. Szépen ki van számolva. Az ember évi 15 000-nél nem nagyon megy többet átlagosan. Annyira szépen szalad. Elengedhetem a kormányt. Sávtartó azonnal bele is szól, jelzi is, hogy fogjam meg. 5 csillagos az Euro NCAP töréstesztje az autónak. Egyszerűen mit akarunk? Mit akarunk? És tetszik, hogy nem alszik. Odalépsz. Nagyon-nagyon szépen mozdul. Stabil, mint a végtelenségig. És nem csak aszfalton. Tehát itt ez az egészben a legszebb, hogy nem csak aszfalton tudja mindezt. Biztos vagyok benne, hogy még 1-2 fokozat azért jó lenne, egyből spórolósabb lenne a történet, viszont így nagyon erős. Sokkal erősebbnek érzik a gép, mint hogyha egyfolytában öblöget és váltogat fel. Én azt mondom, hogy a motornak is jobb. Az, hogy többet van pörgetve, nem örökké alacsony fokozatokon van terhelve. Nézzétek meg ezt a tájat. És az a tudat, hogy bármelyik leágazásnál én fogom magam, egyet gondolok, és szépen lekanyarodok, ha akarok. Én például most. Azért, ha benéztek,
Jól látszik, hogy ez nem egy kis lejtő, igaz? Nézzük meg, hogy viselkedik. Egyszer kezdjük a lejtmenetvezérléssel. Belőjük, elengedem. Szépen fékezgeti magát. Halljátok? És konkrétan 5-tel lejövök. Hova kell lennék kényelmes? Egy ujjal. Hölgyek, figyelem! Hallottátok, ahogy megfogta? Na így működik egy jó lejtmenetvezérlés. Most szépen átteszem hóüzemmódba, winter, kicsit elébb gurulunk, visszatolatunk, és nézzük meg, hogy hirtelen erre a helyre hogy fog kijönni. Nézzétek meg, milyen kaptató van. Automata. Nézzük, hogy végzi a dolgát. Úgy, ahogy kell. Ennyi. Ennyi az egész. És itt vagy kint. Úgy. Ki is vehetem a winter módból. Visszatesszük normálba. Értitek? Tehát ez nem kínlódás volt, ahogy én itt kijöttem, hanem betettem winterbe, szépen irányítgattam, ő szépen mindenből dolgozott, segített, és meg vagyunk. Elegendő a hasmagasságunk, hogy ne féljünk egy ilyen kitérőnél, vagy semmilyen más helyzetben. És amiután megjártuk magunkat a hóba, az aszfalton már is szakíthatunk tovább. Na ez amikor egy autó mindenre jó. És megbízható. Szépen fekszik be a kanyarba, egyáltalán nem billen, még egy picit sem. Picit sem. Sávtartónk ugye jelzett, hogy ne menjek át. Ha tehetném, és vehetnék magamnak egy 4x4-es automata váltós autót, max, kimaxolva 25 000 euróig simán ezt venném. Ha cég lennék, akkor nem is gondolkoznék, mivel az Impulse leasinggel 0%-os kamattal lehet elvinni a KGM termékeket. Az árérték arányokat megtartották, minden szempontból hűk maradtak önmagukhoz. Tehát náluk ez a frissítés, hogy a SsangYongból KGM lett, ez nem azt jelentette, hogy valami visszább jön, rámegyünk a dizájnra, eladjuk a mocskot szebbnek, hanem ez azt jelentette, hogy becsatlakozott a koreai állam a cég mögé, mert látta, hogy van amit megmenteni, érdemes. Az emberek szeretik a megbízhatóságot, felébredtek, és azt mondták, hogy egy jó autóra van szükségük mindez. Nem egy összehanyigált valamire, amire 3 év garancia után jön ki a rozsda, romlik el sorba minden, stb. 10 év garancia, 150 000 kilométer, Hino Car Expert, alul megtaláljátok a telefonszámokat. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ma velem tartottatok, tényleg szívből. Köszönöm szépen Csonginak is a segítséget, remélem, hogy ti is láttátok a felvételeken, hogy azért van különbség, hogy van egy segítség, szebb tud lenni a kameraállás, szebb tud lenni a kamera követés. Igyekszünk hétről hétre, bár úgy lenne, igyekszünk hónapról hónapra egy újabb, szebb és még érdekesebb tartalommal jönni. Vigyázzatok magatokra, jó autózást kívánok nektek, sziasztok!